Sziasztok! Üdvözöllek benneteket, és köszöntök mindenkit a csatornámon. Ez is egy kicsit rendhagyó videó lesz az előző R250-es tápegység ismertetőhöz hasonlóan, viszont egy kicsit visszaugrunk az időben, ugyanis most egy korábbi rádiószériának a tápját szeretném nagy vonalakban bemutatni nektek. Ez pedig az R250M rádiónak a tápegysége. A tápnak hasonlóan az előző táphoz, az M2-nek a tápjához külön elnevezése, megnevezése nincsen. A kapcsolási rajzban is csak úgy emlegetik, hogy Block Pitania, tehát tápegység blokk, tápegység, tápegység, ki hogy szereti fordítani. Angolosan pedig nemes egyszerűséggel csak Power Supply lenne ugye a neve. Igazából próbálom nektek a lehető legegyszerűbben és legrövidebben bemutatni ezt az eszközt. Itt látható a hálózati főkapcsoló gomb, bekapcs, illetve kikapcs. Itt láthatóak a hálózati biztosítékok, itt van a hálózati visszajelzőlámpa, itt pedig egy feszültséghatár átkapcsoló, szintén egy ilyen menetes kis kupak búra védi, utána lehet a feszültséget átkapcsolni 127 vagy 220 voltra. Az előző videóban, aminek a linkjét megtaláljátok itt a leírásban, elmondtam azt, hogy erre miért volt szükség, most is ejtenék róla nem többet, mint 2 szót. Annak idején ugye a Szovjetunióban 127, illetve 220 voltos hálózati feszültség is használatos volt a mindennapokban. Magának a tápnak a felépítése roppant egyszerű, található benne ott hátul egy hálózati főtranszformátor, illetve ez a 2 hátsó elem úgynevezett ferrorezonáns egységek. A működésüket nagyon röviden, nagyon egyszerűen úgy lehetne leírni, hogy annak idején, amikor ezt a tápot tervezték, az 1950-es évek közepén, illetve gyártásban maradt a 60-as évek legelejéig. Hát maradjunk abban, hogy nem volt annyira megbízható és biztos a hálózati feszültségellátás, gyakran voltak feszültségingadozások, mind pozitív, mind pedig negatív irányban, és ezek az elemek ezt próbálták gyakorlatilag kompenzálni, egyensúlyozni és csökkenteni. Ennek a hogyanja és a mikéntje a Google-ban, illetve különféle szakkönyvekben megtalálható, erre most nem térnék ki. Az R250 M2 táppal ellentétben itt a hálózati egyenirányítást egy elektroncső végzi, ez pedig az 5S4S típusjelet viseli. Ugyanúgy, ahogy látjátok, elektrolit kondenzátor helyett úgynevezett olajpapír kondenzátorokat használt a gyár. A méret szemléltetése véget ide teszek mellé egy teljesen átlagos mobiltelefont, és így láthatjátok, hogy a táp nem csak baromi nehéz, de elég nagy is. A tápegységnek a külső részén csupán az egyik oldalon lehet találni különféle, hát nem azt mondom, hogy kezelőszerveket, inkább csatlakozókat. Itt a gyári 230/127 voltos betáplálásra szolgáló ajzat, itt van a földelésre szolgáló ajzat, itt pedig a kimenetre itt lehet felcsatlakozni, ez a csatlakozó megy tovább a rádió felé. Itt a betáplálásról annyit még hozzátennék, megpróbálom közben ezt így lehúzni nektek és megmutatni, hogy eredetileg itt egy kétpólusú csatlakozó volt, és a földelést azt külön ez alá, a szárnyas anya alá kellett bekötni. Én ezt egy kicsit modernebbé és üzembiztosabbá tettem, ugyanis egy 4 pólusú csatlakozót tettem ide bele, melyből az 1-es, 3-as pont az a hálózati betáplálás lett, és a 2-es, 4-es pedig a földelés. Így gyakorlatilag a mai modern hálózathoz is könnyen lehet csatlakoztatni, és így a rádió sem fog rázni. No, hát azt hiszem, hogy a táp rövid ismertetőjének a végére értem. Túlzottan sokat erről a tápról nem kívánok szólni, viszont tervezek olyan további videót készíteni, ahol magát a rádiót, tehát az R250M
rövid hullámú, össávos katonai vevőt szeretném majd nektek bemutatni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nézzétek meg a többit is, iratkozzatok fel a csatornára, és így mindig kaptok majd értesítést arról, hogyha új tartalmat töltök fel. Mindenkinek szép napot, és sziasztok!